Hát most azt nézem, vazzal, hogy milyen korcsok ezek a mai fiatalok. Na, tényleg vazzal. Itt egész nap csak gyúrnak, meg tátják a szájukat, aztán semmi meló, meg semmi tisztelet, érted vazzal? Azt hiszik minden a felsőttes vazzal. Nézegetik maguk tükörben vazzal. Nem tisztelik ezek a profikat, érted vazzal? A múltkor is fekszem a strandon, érted? Hát erre elhúz előttem egy csávó. Hát mondom, ne sétálgassa itt, mert eltakarod a napot. Az a nap meg az enyém, érted vazzal? Na most én vazzal megyek a villamos, innen a jeepommal, hát beelőz a mergyójával. Beelőz a villamos ilyen akkor, amikor engem még a villamos is kikerül, vazze. Na most utána küldöm az egyik emberemet, magyarázzam már el neki, hogy ki a profi, vazze. Igazad van, vazze. A múltkor meg ott makogja nekem egy ilyen nyúlfejű, hogy ő a Holdon vett telket. Hát mondom, az meg már nem lehet, mert hogy ott azt én vettem meg, érted, vazze. Hát várjál, hát én már föl is parcelláztattam, vazze. Földi panorámás. Viszik, mint a cukrot. Hú, vazze. Mert mindig ez a dicsekvés, vazze. Mindig. Risszálják magukat, nem tudják, hogy emögött egy élet munkája van, vazze. Most már nehogy a óvodás tépje szét a pitbullt, vazze. Igazad van, vazze. A múltkor mondja nekem ott a kondiba az egyik csávó, hogy azt mondja, neki olyan hajója van, érted, vazze, hogy maga fújja a szelet. Hát mondom, nekem olyan meg 2 van, vazze. Nekem már akkor ilyen nem volt, amikor te még a piros vödörék küzdöttél a homokozóba, érted, vazze. Ez minek a szél, vazze? Nekem a búvárok tolják a hajót. Arra tolják, amerre mondom. Hát üzemanyag se kell, mert halat esznek, vazze. Hú, ebbe igazad van, hát mégiscsak nálunk van az ész, vazze. Na most gyúrunk, vazze? Ja, gyúrunk, vazze. Na gyúrunk, vazze.